A négy hibapontja volt. Itt a Kacsi bácsi unokám. Kacsi bácsi. 57-39. Pályán köszöntjük Fodor Flórát, Pierrot nevű lován. Flóra, nézd meg, milyen szép lova van neki. Mondta, hogy ő is figyel. Mati, ki fogja olyan szépen a lovat? Flóra. Flóra? Kacsi bácsi. Gabi, ne dohogjon. Nem, meg ne szólj sem, hogy tényleg. Ne dohogjon, Gabi. Hát van hát a liberótól. Csak Flóra ugarata, nézd. Úgy, de ügyes. Megint megkopott egyet. Nem bánja, hogyha fog is neki. Jaj, de ügyes ez a Flóra. Jó, ezt nagyon közelül. Igen. Új, de gyönyörű volt. Látod, de milyen ügyes a Flóra? Jó, de ügyes. Arra viszi a szép lovacskát, látod? Ez a Kárcsi bácsi lovacska, jó? Jaj, de ügyes Flóra. Jaj, meg a szép koszát. Gratulálunk Fodor Flórának hibátlan teljesítményéhez. Ha valaki még